következő videóban nézzük meg, hogy hogyan kell telepíteni a DNDC biogeokémiai modellt a számítógépünkre. Ez először is nyissuk meg az online jegyzetben lévő linket, és töltsük le a DNDC program és mintaadatbázis letöltése gombra kattintva magát a programot. Ez egy tömörített mappa, ezt mentsük le a számítógépre, egy pár másodperc alatt általában lejön. Majd a letöltött programot csomagoljuk ki, és másoljuk a számítógép C könyvtárába, közvetlenül a C könyvtárba. Nyissuk meg a mappát, a DNDC mappát, ahol látható a C DNDC könyvtáron belül vagyunk most, és ott kattintsunk a dndc86h.exe fájlra, és el is indul a program.